Megy. Mindjárt. Ez mi? Mint a legszebb darabok, nem óra ő, sem drága kő, nem bármi volt, csak is érted zakató. De biztos. Érted zakató. Mi vagyok? Érted zakató. Arany meg ékszer meg kincs, olyan igazi, mint te vagy nincs. Mit is adhatok én neked még? Egy szó, egy könnyű, ide nem elég. Boldogság, tőled bármit kapni, boldogság. Elég egy apró tárgy, tudom, hogy ott lesz benne minden vágy. Ott hát van, én kincseket nem adhatom, csak szívemet, mint a legszebb darabot, nem óra ő, sem drága kő, de bármi volt, csak is érted zakatol. Kincsekből, a kincsekből, a kincsekből a legszebb darabot még nem volt kezdetől. Már kezdetől, már kezdetől, érted zakatol, összetartsd az éveket, még egy jégzivatar, sem törhet szél, te vagy nekem, aki fényében vonja belém az élet színét. Te is hogy már, a csomagolás, szebb darab kincseket nem adhatok. Nem zakatol, nem darabok. Vigyázz a videó! Hatom! Én megyek! Mint a legszebb